Hát köszöntök mindenkit. Hát a tegnapi 21-es meccsre akarok pár szót mondani, meg gondoltam, hogy a mai holland-magyarról is ejtek pár szót. Hát azzal kezdeni, hogy sajnos hát tegnap is, amit láthattunk, aki látta a meccset, egyébként nyugodtan szóljon hozzá, aki gondolja. Én gondoltam, hogy kicsit elmondom a véleményemet erről, és hát megmondom őszintén elkeseredtem, és hát csak az fásultság szól belőlem, mert tegnap nagyon mérges voltam, amikor bele-bele néztem így egy-két momentumban, mert igazából nem az elejétől láttam meg, aztán végig is nem feltétlenül az elejétől láttam, de hát szomorú volt, tehát viszonyú volt. Nem is tudom, hogy hol kéne el megint kezdeni itt, mert igazából hát én csak nagyon remélem, hogy a mára kitérve, hogy azért felnőtt csapat nem így fog játszani, de igazából megmondom őszintén, már mondtam, hogy hülyéskedés, mert el se kezdődött a meccs, mondom magamban, legalább fölkészítenek lelkinek, hát az megtörtént. Úgy kikaptunk 2-0-ra, hogy megmondom őszintén, hogy akkor már azt mondtam, hogy nem is érdekel, hogy 5-öst is kapunk most Hollandiába, persze, hát nyilván nem így, nem szabad így hozzáállni, de megmondom őszintén nagyon elkeserítő volt. Hát először is így a harmadik perctől kezdve csatlakoztam be, kiderült, még az is sok volt. Hát ugye elég azt hozzám, hogy na már volt egy ilyen galiba, már ugye Matthäus Krisztián volt a riporter, mondja, hogy által, hogy a harmadik perctől kezdve nézem, azt mondja, hogy a himnusz nem sikerült lejátszani, vagy valamilyen gond már volt. Nem tudom, szóval. És akkor nagyon rossz érzést fogott el abban a pillanatban, hogy ezt láttam, vagy ezt hallottam. És abban a pillanatban 10 másodperc nem telt, szinte még abban a támadásban, ahogy elkezdtem mondani, abban a pillanatban kaptuk is a gólt. Ugye eleve a Jova is ott kijött, akkor már ugye egy ember ott, már is tudom, hogy volt a gól, ott leblokkolt, hogy előtt, aztán jött a másik, az is nyugodtan előhette gól. És abban a pillanatban, amikor ezt is meghallottam, nagyon rossz érzés volt. Ez megint az amatőrség, meg az a tipikus, az a magyaros dolog egyszerűen, még ez is olyan sorszerű, és ez is egy ilyen költői hasonlat, hogy hát már ráhogy nekünk még a himnusz se játsszák le normálisan, saját otthonunkban nem játsszuk le a himnusz sem még normálisan. Ez nekem már is egy ilyen jelzésértékű dolog. Tudom, hogy most ez nevetséges, de akkor nagyon rossz érzés. Amikor ezt meghallottam, erre léptem be, az mondjuk 10-valahány percben volt maga ez a gól, de az már megint, az konkrétan ilyen rossz érzéssel döltött el, hogy mert azt mondom, hogy nem tudom, hol vagyunk, valami óceánia, vagy nem tudom, valami Salamon-szigeteken vagyunk, megértem. De az, hogy Magyarországon egy himnusz, és amikor meg valami ilyen szöveg volt, hogy hát majd a félidőben bepótoljuk, vagy valamilyen hangos beszélőn bemondták. Nem tudom, szóval iszonyú érzés volt, de amúgy is volt 500 néző, hát most mit várjon az ember, nyilván nincsen sokan. Hát iszonyú érzés volt. Én a hazátlan semmilyen érzés volt, hogy egy himnuszt nem játszanak le. A meccs ugyanilyen káosz. Na, így értem a költői hasonlatot, hogy amilyen az előkészület volt, hogy egy himnuszt nem játszunk le, amit azért nem kell mondanom, hogy milyen gyakorlatilag az egésznek a... Nem is az, hogy az egész folyamatot nem kell mondanom, hogy ez egy milyen elképesztő hiba. Ezt nem is ezt esetelni, nem is akartam ezt ennyire ecsetelni, teljesen egyértelmű. Az egész körülmény arra utalt, mint amire a meccs, hogy tulajdonképpen a káosz jött le az egész meccsről is. Megint nem lehet mit mondani, hogy területek, meg nem. Nincs itt terület. A fejükben van egy terület, ami nagyon meggátolja őket, hogy valahogy játszanak, meg mindig a befosás van, meg a beszorás. Én nem tudom, szóval megint nem tudom, hogy ilyen neveket semmi nem érdemes. De most azt mondom, ilyen radók is. Mi a faszomba? Én nem tudom, hogy a haladásokba tud játszani. Itt, amikor címeres, mert egyből megőrülnek, egyből semmi nincs. Nem értem, hogy ez hogy fogom máshol megérteni. Viszont, hát ez megint az
stílusú dolog, amit már mondtam, hogy lehet, hogy a jövő tavaszig nem térek magamhoz, az annyira sokkos állapotba talált, mert azért most már ennyi brularcot már hozzászoktunk, de az, hogy most ez a románok elején, és most az U21 is, de hogy olvasom mindenhol, valami 5-1-re kikapott a belgáktól, az U19 is volt ilyen. Nagyon ocsmány, szóval ez már nagyon idegesítő, ez mondjuk régebben volt, de iszonyú. Tehát már annyi kudarc van, hogy az ember nem tud ebből felúcsódni, már jön a következő pofán. Lehet, hogy ma is. Ezért mondom, hogy legalább, még poénból mondom, előtte mondtam, hogy legalább föl vagyok készülve. Hát fel is készítettek. Mert már annyira erőtlen vagyok, hogy már egyszerűen ha már egy 5-öst kapunk, már azt se csodálom, szóval nem tudom, szóval iszonyú volt látni. De amikor ott még mondják is, hogy hát igen, a kreatív csapatunk volt pályán. Milyen kreatív csapat? Egyszerűen ezt nem értem. Egyszerűen nem értem, hogy ezek az emberek hova tűnnek akkor el, amikor bizonyítani kéne. Mindig mindenhol ez van, egy Zsuzsákkal is ez van, mindig mindenkivel ez van. Hova tűnnek el? Miért nem tudnak bizonyítani, nem értem. Vagy nem olyan tehetséges, amilyeneknek mondják. Ennél több lehetőséget már nem lehet adni. Hányszor égjenek le? Én nem tudom, a Rótantalra is kitérve, egyébként ő is, nem én mondom, nemzeti sporton mondják, hogy mehesszék már ezt a csövest, meg tökre mindig szidják, hogy az a szakállas, egy csapzott hajú csöves, minek irányítja, ezt mondják, de ezt még csak nem is én. De ezt most őszintén én sem értem, hogy a Rótanttal is, én semmi egyébként én nem bántom mindezek az emberek. Én csak azt mondom, hogy tényleg, ő is már hány világeseményt levezet így, hogy mindig csak égünk. Úgy elkezdtem reménykedni, mert 2-t nyertünk, azt is, hogy az albánokat megvertük, bosnyákokat, hát égtünk fél időbe, aztán valahogy véletlen megfordítottuk. De hát én nem tudom, hogy volt, nem tudom. De egy osztrák csapatot is volt, nem, egy szarosztrák csapat. Egy döntetlennél rosszabbat el sem tudtam volna kézzel. Pláne, hogy azért mindig a statisztikákban úgy vagyok, hogy kétszer kikaptunk nagyon lazán, 3-1-re, meg azt hiszem akkor is egyszer itthon 0-2-re ugyanígy. A zsinórban 3-szor kikaptunk, és mindig ilyen kettők vannak közte. Tehát olyan simán, mint a... teljesen simán. Nem tudom, hogy mi ez. Nem. És most nem az, hogy még javítottunk volna, egy múra nyerünk, az se ér ebben a szempontból idézően semmi. Hát de ez, hogy még megint a zsinórban már harmadik ilyen sima 2 gólos vereség az osztráktól, picit ugyanolyan, mint a román Pest. Most tök mindegy, ki a szomszédunk, lehetett volna szerb, vagy teljesen mindegy, hogy ki eljátszunk, hát ez csak a kreatív csapat. Hát akkor mi lett volna, még nem is kreatívak. 93. percben volt az első lövésünk. Arról nem beszélni, mondom én, úgy nem is itt érteni, nem is figyeltem nagyon, nem is érdekelt már. Hát egyszer csak így nézem a tévét, 0-2. Nem is láttam a második volt, mi volt, nem is fogom megnézni soha. 0-2. Na hát akkor már azt mondom, hogy nagyon. Akkor már nagyon be volt adva az ív. Egy ilyen hasonszörű szar csapattól így kikapni, azt engem nem érdekel, miket mondanak, hogy második kalapból húzták. Aztán ugye, amikor még ott nyilatkoztak, hogy mi lehetett a gond a fiatal csapat. Hát ez már tényleg kiütötte az is a biztosítéket is. Mi a faszomat, hogy fiatal csapat? Hol? Hát ugyanúgy U21-es válogatott. Még ha a felnőtt osztrákokkal játszottak volna ilyen alabákkal, akkor se érteném meg. De ez, hogy... Hát nem tudom, szóval... Ezt mondtam, Zsuzsák is, jaj, hát most mind 45 éves legyen a Zsuzsák is, hogy már egyszer focizzon az életében egy meccsen jól. Nem értem ezt is. Nem, szállalmas. Most néztem egy kicsit a Pepsi Potit, már semmit nem tudok. Most láttam ilyen hülyeségeket, hogy jaj, hát ott lőtte a Zsuzsák a gólt oda, mert jaj, hagyjuk már. Ez marhára ezek számítanak, ez kurvára ezen kell lovagolnia. Meg hogy kedves emlék a Zsuzsáknak állítólag valami ilyesmit olvast. Hát kurva jobb az, meg egy 6-1-es meccs még kedves emlék, mert te gólt lőttél. Hát igen, ez mindent el is mond. És a Zsuzsákot sem, de nem is érdekel, leszarom. Igenis bántom, hogy ne bántanám. Nehogy már egy ember 60 meccset játszik, bazd meg. Lehet, hogy még én több gólt lőgök, bazd meg, 60 meccs alatt, még véletlen is, bazd meg, a pizsamában. Ez a szánalmas, igen.
ki kell mondanom, most már azért csak bele kell jönnöm, mert nagyon látosra vettem most itt a figurát. Azt kell itt látosra venni. Visszatér ezekre a Kars Brenner geci faszopókra, nem is tudom, hogy kell kimondani a nevét ezeknek a buziknak, annak a köcsögnek, meg az összes faszopó, meg ilyen radógeciknek, bazd meg, leszarom, bazd meg. Faszopó. Én nem tudom, hogy egyszerűen miért nem lehet egy normálisan játszani. Nem értem. Nem is akarok most már belemenni. Ezt a rótantalas dolgot is, meg minden. Én nem tudom, szóval. Hát, nem is tudom, hogy előtt lehet-e többet mondani. Nem hiszem. Ki véletlen látja a videót, az mondjon pár szót. Ha esetleg még most látja, akkor hogy mit tippel a hollandok ellen, vagy hogy látja, vagy ha az 21-es meccset látta, akkor arra is szóljon esetleg hozzá. Én ennyit nem is tudok, hogy nem is lehet erre mit mondani. Csak a káoszt láttam. Ahogy a meccs is kezdődött, amit ugye elmondtam. Hát igen. Tehát egyszerűen mindig ezt láttam, ez a tipikus magyaros dolog volt, ilyen káosz. Sajnos, hogy megint ezt kell mondjam, hogy tipikus magyaros. Arról nem beszélve, hogy ez már nagyon rossz érzés tényleg, hogy egyszerűen így elkezdeni egy meccset meg mindig ugyanezt köszön vissza, és ez most már nem akarom én mindig ezt látni. Hihetetlen. Mondom, ez megint egy olyan sokkos dolog volt nekem legalábbis. Én engem nagyon megfogott ez. Mondom, annyi, hogy ma este a hollandok ellen én nem tudok most már legalább fel vagyok tényleg készülve. Amikor az ember tényleg már azt éri, hogy már kudarc, akkor jobban felkészül arra is. A jó éri a jóra is. Nem? Egyszerűen ez egy ilyen dolog. Most legalább tényleg hülyeskedtem a meccsen, hogy megnézem én ezt a magyar-osztrákot, jobb is lesz az a holland-magyar lelkileg. Tényleg lelkileg fölkészítem, mert most már semmi nem lepődött meg. Tehát egyszerűen csak nem is tudom, hogy hova kéne kiukadni. Annyit azért még el kell mondani, a német Krisztiánék még azért valahol eljutottak, de ezek én nem tudom, hogy hova fognak eljutni, sohasem hova. És azért megnézzük, ez még a váltó az, hogy ugye miről beszélünk, U21. Hát, gyakorlatilag az előszobája a csapatnak, a válogatottnak, és már ezt látjuk. Nem tudom, hogy mi lesz így. Mondom, valami, ezt már annyi éve mondhatjuk, de egyszerűen tényleg fejvedő lehet. Ennyire már nem hiszem, hogy nem tudnak még ők se focizni, ezt még ha akarok se tudom elhinni. Nem. Egyszerűen fejbe nem így kell kimenni, ez 93. percben lövünk kapura. Akárki ellen. Főleg egy osztrák csapat. Hát nem azért mondom, de igenis lebecsültem, meg le is fogom. Most se érdekelnek. Nem hiszem, hogy ez egy jó csapat. Egyszerűen csak ennyire gyengék voltunk, meg hitetlenek. Egyszerűen. Nem is értem. Hát nem is tudom, hogy még mit lehetne az U21-ről mondani. Tényleg egy pillanatra elgondolkozok már. Most csak ilyen körülményeket mondtam. Ilyen rótampát mondtuk. Csapatot. És akkor most ilyen jóvátra se lehet mondani, azok is 20 000 ember előtt ott játszik egy Fradi Újpestet. Akkor még mi a fasz van? Mi volt a baj? Most az 500 ember volt a baj? Hát nem tudom, a mai hollandok tényleg még arra kéne lehet, hogy kitérni. Megmondom őszintén, tegnapi meccs után az az érzés tökéletesen eluralt. Minek akarunk mi kijutni? Ezért nincs is tényleg értelme. Ezért inkább azt mondom, kapjuk meg az 5-öst, ahogy szoktuk, ahogy kell, aztán viszontlátásra meg a 6-ost is szoktunk ott kapni, az a baj. Úgyhogy kapjuk meg, aztán akkor jó éjszakát. Nincs itt szó így reménységről, meg minden. 2026-ban is ezt fogják ezek mondani, hogy remény, meg minden. Nincs itt semmilyen remény. Úgyhogy szánalmas, hogy itt mondják. Én már nagyon elegem van az egészből. Úgyhogy sajnos most semmi pozitív kicsengés nem tudok mondani. Ha megnézzük a meccset, kíváncsi ezek. Lehet, hogy még arról is majd mondok valamit. Attól függ, milyen kimenetel lesz. Nem azt mondom, hogy ha jó a döntetlen, ha a vereség, ha bármi. Lehet, hogy amúgy is mindenképpen valamit mondok. Főleg, hát most már kis szerelemről és a dzsuzsákról azért biztos megemlítem, de hát szánalmas, tehát
Én nem tudom, majd 101-szeres válogatott lesz, akkor majd talán lőgolt. Ja. Úgyhogy, én nem tudom, szóval... Annyira bénák, mint a fasz, tehát egyszerűen nem is tudom. Ez, hogy most nagyon belekaptam mindenhova, nagyon szétszórt vagyok, de nem is csoda, mert teljesen semmi erő nincs még elmondani ezt az egész szart sem. Hát ez most nagyon, nagyon szar videó lett, mint hogy most valami 10 éves beszélne, itt lehet, hogy annyi is már az agyam, már leszívták ezek a magyar gecik. Én nem tudok már most mit mondani, tényleg. Nem lehet ezt elmondani. A Bognár Gyújt is mondhatnám, hát ez szegény, nem is láttam már idegesnek sem. Szerencsétlen. De ezek már nem tudnak már mit mondani ott benn sem, mert ha idegeskednek, semmi értelme, ha nyugodtak, annak se, semminek nincs értelme, tehát ez a legjobb, hogy ott ülnek, aztán valamit mondanak, ami nem bántom, az kész. Hát komolyan mondom, hogy labda levétel dicsértek ott benn. Hát akkor jó van, 2014 az meg Magyarország. Vagy 13, tök mindegy, most már mindegy, mi van már, 14 lesz úgyis. Szállalmas, hát egyszerűen nem tudom már, mert most már lassan már egy paszt kell dicsérni, jaj, de jó emberhez ment, vagy mi. Na egyébként meg, ja, hát a feelingjét nem is mondtam még, hát ő hétfőn ugye spanyol-magyar lesz, kurva jó lesz. Morata, mit tudom én, a Delafeu, az a barstás gyerek, hát csupa jó, csupa kis, még nem áll, hogy a Dega is ott van. Lehet a Manchester, hát csupa ilyen világválogatott lesz, úgyhogy azért spanyolul 21 se, hát elég jó kis csapat az is. Hát felnőttek közé beférne szerintem, nyugodtan ott is löverni őket, mint a szart. Úgyhogy nagyon fasz lesz, nem figyelnek oda, szerintem úgy kapnak, mint ez a... Egyébként 1-1 volt tegnap a spanyol-bosnyák, ahhoz képest, hogy mi 4-1-re megvertük őket, 1-1 volt fél időben, nem tudom mi lett az eredmény, komolyan, most se. Ma lehet, hogy mindjárt megnézem a neten. 1-1 lett, azóta jobb lett a bosnyák csapat? Kérdezem, nem. Akkor miért tudtak 1-1-et? Nem érdekel, mi lett a vége. Azt tudom, hogy a félidő már nem láttam. Félidő volt 1-1. Akkor ők mit hittek, vagy ők miért mit hittek el? Én nem akarok hülyeséget mondani, talán még a bosnyákok vezettek, és akkor nem akarok hülyeséget mondani. Hát példát vehetnének, de szerintem nagyon nem akarok belemenni, hogy hányat kapnak. Vagyis hát lehet, hogy ők is ezt gondolják, hogy úristen, csak egy 3-assal megúsztuk. Szerintem ez van a fejükben, tök mindegy, mit nyilatkoznak, meg mondanak. Tudom én? Persze. De ha már itt tartunk, meg is nézem meg mi lett. Meg is nézem, hogy mennyi lett, mert persze, meg kell azt nézni. Nem akarok hülyeséget. Teljesen mindegy, mennyi lett, nem is vagyok már felkészülve már. Nem is vagyok én már felkészülve. Azt sem tudom, hogy mire megyek. És miért ide megyek. Köszönöm. 3-2-re nyert csak a spanyol. Most nézem. 3-2-re. Az a bosnyák csapat. Jé. Hát így van, még 13. perc, még vezetett a bosnyák csapat. Azok ellen, a spanyolok ellen, akik ellen mi játszani fogunk, és az a bosnyák, akit mi 4-1-re megvertünk. Hát szerintem azért ez mindent elmond. Ez nagyon is elmond mindent. Hú. Hát ez kegyetlen. Hát ez iszonyú lesz. Hát... És az 1-10-es ott volt a spanyolokra. Hát erről ennyit. Igen, csak helytáltak. Lehet, hogy nem úgy mind, ahogy mi fogunk. Szomorú. De hát nem megyek előre ennyire. Hát igen, ilyen 1.30-as ottok vannak a hollandokra, meg 1.45. Fasza lesz. Gyönyörű. Azt sem tudom, hogy kedden kivel játszunk, nem is érdekel komolyan. Andorrában. Hát ez gyönyörű.
Nagyon jó lesz. Hát egy búcsú meccset játszhatunk, nem. De most nem azért mondom, hogy ilyen negatív, de most nem tudok már mit mondani. Komolyan nem érdekelne. Ha nyerjünk is leszorom, hát most már mit csináljak vele? Egyébként megkockáztam, hogy most nagyon magyaros legyen a dolog, nem is azt mondom magyaros, mert mi már odáig se jutunk el, hogy valami nyerjünk, de nehogy Isten az lenne, biztos, hogy pótsejtezőn meg kikapnak. Biztos. Vagy valami biztos lenne akkor is, de hát egyébként ne legyen így, de most nagyon negatív hangulatomban vagyok. Aki végignézetném bosszúból, aki rosszat tud mondani, hát nézze végig a Magyarországot, biztos, hogy hát, ha még abban is talál pozitívat, akkor nem tudom. Akkor nem tudom, akkor tényleg nem tudom, hogy mit érez. Valami nagyon nagy fájdalmat akkor már. Én abban már nem tudok pozitívat. Nem is kell ezt most már nyújtani hova. Sajnos nem sok konkrétumot tudtam mondani. Szerintem körül lesz ez liegve, hogy kell. Hát meglátjuk ezt a holland-magyart. Sajnos az igazság, hogy arról meg semmit nem tudok. Fogalma nincs. Meglátjuk, hogy kik lesznek az összeállítás, ki milyen motivált lesz. Majd lehet, hogy azt is majd elmondom így videóban, hogy mit láttam ott. Hát. De megláttam. Hát majd meglátjuk, hogy mi lesz. Aki gondolja, esetleg írjon valamit, hogy ő mit érez erről, akár a Magyarország, vagy a holland-magyarról. Látjuk. Hát nem sok pozitívat tudtam mondani, meg nem is tudok. De hát majd meglátjuk este, hogy mi lesz, úgyhogy ezt a videót ezt így zárnám. Na, sziasztok!